Na szóval, most egy szonikus csavarhúzót csinálunk, hang nélküli lesz, de világítani fog. 10. doktor szonikus csavarhúzója. Kell hozzá nekünk egy technocore ragasztó, egy fehér akrilfesték, repesztőlak, erősebb, meg a nagyobb részekhez pillanatragasztó, ragasztószallag, vonalzó, ugye már ecset, és kelleni fog egy ilyen kézifúró vagy akkusfúró, én kézivel fogok dolgozni. Na, szóval, eddig úgy állunk, hogy megvan a test, vagyis a fogója. A végén egészen haladok, négy napja csinálom. Az alapozó festék, de hát itt próbálkoztam a repesztőrakot kiismerni, mert ez egy új fajta. És hát, tehát itt látszik, túlságosan fölmarta a festéket. De túlságosan szétnyitottam, meg nem lehetett egyenlőtesen fölvinni rá a festéket. Itt talán még úgy ráfoghatjuk, hát nem ez is. Aztán itt van a érdekes rész. Ezt itt pillanatragasztóval kell megcsinálni, meg ezt is ugye azzal kell fölragasztani. Ami nem kell pillanatragasztóval, azt ez a végén. Meg ezt itt. Ugye ezt én azt a fém alufóliát fektettem rá, azt kell technocollal ragasztani. Ugye ez itt papír. Ezzel ugye én ilyen plexi meg padlófűtés csőből csináltam azt a csavarhúzót, például itt egy darab. És ugye itt látják, hogy itt ilyen kis darabkák állnak ki belőle, a csiszoló papírra pedig ezt le kell szedni. Ahogyan itt van a végén. Aztán, mert a vékonyabb részeket az ilyenből csináltam meg. Ebből a csőből. Az ugye mindjárt mutatom, hogy melyikek a vékonyabbak. Ez itt. Ez a cső. Ez így. És akkor ez a fogantyúja, ezek itt vannak ebből a csőből. Ugye plexi cső, normál. Mindjárt megmérjük, hogy hány milliméteres az átmérője. Ha jól emlékszem, 2,5-es. Ja. Nem, ez a 2 centis. 2 centi az átmérője. Kisebbnek pedig egy centis. Azt mondom, de ugye nekünk kell még egy ennél kisebb átmérő is. Ezt úgy oldottam meg, hogy itt ez itt, ebből kivágtam egy innentől ekkora darabot, és ugye ez nagyon könnyen hajlik. Hogy ekkora egy olyan majdnem 1 centis mostoságot kivágtam, és azt így behajtottam, és beleillesztettem a ilyen vastagságú csébe, de hát ugyanilyenbe. Ez, ami nagyon látszik itt rajta, az itt a fejnél. Itt van. Itt a vékony résznél, ott látják, hogy kicsit túl sokat vágtam le. De azt majd kijavítom, de ez a fej ez amúgy nem jó, mert figyelj meg, de a fej túl nagy a csavarhúzóhoz. Tehát látják, hogy tehát nagyon nagy. Nem is tudom, hogy csináltam, de elvileg lemértem mindent. Biztosan a pálcáknak a vastag, rosszabb felével ragasztottam. De most már nem tudok mit tenni, mert nem lehet. Igazából a következő fej az elég isten egyszerű. Tehát konkrétan egy fémfűrésszel lehet kivágni azt a műanyagot. Ezek a kis támoszlopok vannak
ilyen plexicsővel kivágva. Igen, itt látszik is még. Na szóval ugye ez a fej ez még nincsen teljesen kész, nincsen meg a búra, nincsen meg a vezetékcső, a LED sem, mert ledes lesz a lámpája. De a fejet nem hiszem, hogy ez nem jó módszer rá, hogy ilyen alufoljával dolgozzak, mert vagy pedig nagyon ki kell dolgozni volt. De itt ez nagyon nagy gond. Ez többek szerint még ez is nagyon tetszik benne. Meg hát ez nagyon nem jó, hogy ilyen nagy a testhez képest, de hát ez túl nagy. Na szóval, de ez a fej sincsen igazából készen, mert a fej, csináltam egy tervrajzot, de azt most nem tudom megmutatni, majd a következő részben, amikor a fejet fogok csinálni, az úgy. Na szóval, a fej igazából 14 darabból áll. Az a legbonyolultabb része ennek a csavarhúzónak, nem amúgy mint a test, mert a test, de konkrétan a markolata, az áll nekünk 1, 2, 3, 4, 5 részből. Aztán ez a nagy mérete miatt könnyű, aztán a vége, hát az éleszték a fekete pontú végnél 1, 2, 3. De most hozzá tudjam illeszteni, mert ugye látják, hogy a markolat vége meg ez ugye ugyanolyan vastagságú. Ezért, ugye, amint már mondtam a kivágottból, de hát ennél, amikor kivágom azt az 1 cm átmérőjű részt, és az 1 cm hosszú részt, akkor behajlítom, és egy egészen hosszút kell kivágni ahhoz, hogy jöjjön az illeszték. Látják, ott vékonyabb is, mint erről, de ott lehet látni nagyjából a... Így, most nagyon fontos a dőrspapírral ledőzsölni a végét, mert ott fog illeszkedni a fej, ahhoz a fejhez, és ha nagyon kicsit is dönt, de hát itt látják, hogy ezen még van mint dolgozni, akkor ferde lesz a fej, és nagyon felszínű lesz. Na szóval, térjünk vissza ehhez a fejhez. Akkor kell még nekünk a kék búra, amit egy kólás üvegnek, abból az aljának a csücskös részével fogunk kivágni. Majd ráilleszteni, de azt szigetelő szalaggal fogjuk elvégezni, majd üvegragasztóval fogjuk megfesteni rá a kék színt. Az elektronikát majd következő utáni részben fogok odaig talán eljutni. De hát konkrétan itt az a legérdekesebb, a szonikus jogozó mindenki azt hiszi, hogy ilyen kerekes a feje. Közben nem is, mert egy ilyen négyzet. De konkrétan egy négyzetet kell kialakítanunk. De amúgy egy körre épül föl az egész. Mert ez itt, ez a... mindjárt mutatom. Hát itt nekünk ez a cső, ez igazából egy kerek csőre van, meg ez is. De hát itt még az is a gond, hogy a fejnél ez itt a vékonyabb. Nem úgy, mint itt ez a vékonyabb. Közben ennek kell nagyon vastagnak lennie, lehet is addig kéne érnie. Ennek pedig csak fele addig. És ugye ez még ugye egy kicsit jobban kilógna az a cső. Aztán a végéről annyit, hogy ez így jó, ez így a rész. Nekünk jó. Csak hát itt az a gond, hogy nincsenek meg benne azok a kicsi fogak. Ugye ez már nem látszik, de hát ez már az átlátszó csőben van, amit majd azt a következő részben fogjuk megcsinálni. Az körülbelül egy olyan, mindjárt mondom, egy olyan 4-5 centi lesz, úgy eddig. Nagyjából ennyi. Igen, 4-5 centi. De inkább 4. Szóval, ugye a fej lesz nekünk azt a legnehezebb amúgy összeállítani. Főleg az, hogy stabil legyen, de hát ezt a stabilitást nagyon nehéz volt elérni, még ekkora méretben is, mert
ezek a kis támaszlopok tartják az egészet, és ezt a támaszlopot nem lehet megcsinálni pillanatragasztóval, mert mindjárt mondom. Ezeket a csöveket látjátok? Ugye ebből vágtam ki, de ennek kisebb az átmérője, mint ennek a plexicsőnek, amiből kivágtam. Ezért egy nem illeszkedik rá rendesen, amikor ezek is ugye ívelt, nem illeszkedik rá teljesen az ívelt rész, ezért maradott egy kis űr. Azt pedig ugye a pillanat, próbáltam pillanatragasztóval, de nem fogta meg, mert nem volt hozzá elég nagy felület. Ezért kellett a Technokol. Na szóval ennek úgy mondom az összegét, ezeket a csöveket igazából nekünk van méterszámra itthon. Úgyhogy az ingyen volt. Technokol volt 280 forint. Pillanatragasztó volt 80 forint. Ragasztószallag 100 vagy 50. Na szóval, ami igazából drágább, az a repesztőlök. De hogyha az nincsen, akkor konkrétan le fog jönni a festék, meg nem is fogja valaki nézni. 500 forint a repesztőlök. Aztán ugye a festék. Igazából meg lehet oldani temperával, csak az nem olyan. Tehát úgy értem a kék búrát, azt meg lehet oldani temperával, de az nem igazán. Tehát azt többször kell majd újra megcsinálni. Hát aztán én igazából ezt a fehér festéket, ami igazából egy ilyen komoly kis festék, ezt én úgy letesztő arra van, hogy a felületet lefessük. És akkor, hát ugye azzal lekenjük, és akkor ilyen nagyon szép sima lesz a felülete, de miután lekentjük repesztőlakkal is, tehát előbb fölfessük a szint, amit szeretnénk, hogy az olyan legyen, az fekete legyen, mert úgy fog szonikus csavarhúzosan kinézni fekete, rá repesztőlak, fekete festésre repesztőlak, utána jön a szürke, fehér, vagy az ókeres sárgás szín, aztán rá még egy réteg repesztőlak, és utána jöhet ez a fajta festék. Ezt amúgy nem tudom milyen fajta, de nem muszáj ezt használni, hogyha vastagon kenjük rá a már megrepett festékre a repesztőlakot. Ezt a festéket megadom, hogy milyen hatást tudunk elérni a 11. doktor szonikus csavarhúzójával, a szonikus csavarhúzó szerte, ami ilyen legós, csak én egy kicsit átalakítottam. Itt van a szonikus csavarhúzó. Én annyit alakítottam rá, hogy ezt itt kicseréltem egy ilyen bőrre. Hát ezért már nekünk bőr. Na és ugye itt van a lényeg. Látják, hogy már kopik le. Igazából ezeken nagyon úgymond hitványos festéken, mert nagyon kopik. Ahogy a 10. doktor szonikus csavarhúzójánál nekem a interaktívabb meg. Na szóval látják, hogy nem tudom, majd a felvételen fog látni, de ilyen sárgás színe van. Ez olyan öreg béti, de hát úgy még ő védi a festéket, de ami még rajta a festék, az már nem fog lejönni. Na, így most talán látszik. Igazából ilyen nagyon érdekes tapintása van. Ebben meg ezeknek az a gondja, vagyis hogy nagyon halk lesz a hang. És ezért én kifúrtam a hanglukat, hogy hangosabb legyen. De igazából nem feltűnő, mert nagyon kicsi az a luk, és igazából 5 luk van ott, de az annyira nem adja át a hangot, hogy hát nagyon. Azt szóval mutatom. Akkor ugye egy szonikus csavarhúzó, és akkor itt van a másik darab. Most nem rakom át, mert ugye ez nem ezekről a szonikusokról szól. És akkor itt van a harmadik. És még megvan az eredeti dobozuk is. Na szóval, ugye, akkor megoldnánk.
akkor ez lenne a szonikus csavarhúzónk. Amit fogunk csinálni, persze ugye a fejet nem. Na, hát várom, hogy lesz folytatása a videónak.